Sziasztok, Szalai Tamás vagyok, és ez itt a Sales Elite Podcast. Ebben az epizódban arról fogunk beszélni, hogy miért éri meg valakinek setterként vagy időpontegyeztetőként dolgoznia, és egyáltalán miért jó lehetőség ez a mai piacon, itthon, Magyarországon, hogyan tudsz ebből megélni, és miért választanád ezt? Az első és egyik legfontosabb érvet, amellett, hogy valaki időpontegyeztető vagy setter legyen, az pedig az, hogy rugalmas az időbeosztás, amikor így dolgozol. Időpontegyeztetőként neked nem mondja meg senki, hogy mikor dolgozz, vagy legalábbis csak határokat húznak meg, hogy ettől eddig telefonálj, de minden más az a saját felelősséged, a saját időbeosztásod. Tehát te magadnak osztod be, te vagy a saját magad főnöke, te tudod pontosan, hogy mit kell csinálni, és te tudod pontosan, hogy mikor akarod ezt megcsinálni. A következő nagyon fontos érv amellett, hogy ez egy jó lehetőség, az az, hogy teljesen helyfüggetlen. Neked nem kell se egy irodába bejárnod, otthonról, a nyaralódból, külföldre, vagy ahonnan akarod, onnan tudsz telefonálni, és lényegében onnan tudod megkeresni azt a pénzt, amit amúgy is megkeresnél, akár egy másik munkahelyen, vagy másik lehetőséggel. Tehát lényegében ezt bárhonnan tudod csinálni. A következő nagyon fontos érv amellett, hogy te setter legyél, vagy időpontegyeztető legyél, az az, hogy teljesítményrealizálású bér van mindig. Tehát mindig a saját teljesítményeden múlik az, hogy te mennyi pénzt keresel. Ez mit jelent? Azt jelenti, hogy lényegében vagy egy hívásárazással fogsz dolgozni, vagy egy időpontárazással fogsz dolgozni, vagy pedig esetleg egy kontaktárazással fogsz dolgozni. Tehát a kontakt azt jelenti, hogy mondjuk megkeresett emberenként, vagy megkeresett cégenként fognak téged kifizetni, és ez alapján tudod majd meghatározni azt, hogy mennyi pénzt szeretnél keresni. Ez tőled függ, hogy mennyi teljesítményt akarsz belerakni, mennyi időt tudsz rászánni, mennyire vagy jó ebben, és ezeket a dolgokat, hogyha össze tudod szépen adni, akkor lényegében megvan neked az, hogy szabadon határozod meg a te jövedelmedet. A következő nagyon jó pont, mert ezek mind jellemzőek arra is, hogyha te mondjuk egy telefonos értékesítő vagy valahol, vagy online salesra, és akkor beülsz egy képernyő elé, és Zoomon, vagy Google Meet-en, vagy valahol értékesítesz, ezt mind-mind megkapnád. Viszont a setter lehetőség az azért nagyon-nagyon különleges, mert itt nincs rajtad értékesítő nyomás. Lényegében neked ténylegesen nem kell eladnod semmit. Nem kell azt mondanod, hogy ez a bögre 3000 forint, és ezt el szeretnéd adni. Nem kell azt mondanod, hogy ez az asztal, amit van nem ez pénzbe kerül, és hogy fizesse ezt ki neked valaki. Neked a lehetőséget kell erre biztosítanod egy értékesítőnek. Ez mit jelent? Az, hogy valaki mondjuk kifejezte az érdeklődését egy valamilyen szolgáltatás iránt, akkor neked nem az a dolgot, hogy neki elad a szolgáltatást, hanem te felhívod, és egyeztetsz valakinek egy időpontot. Ez lehet egy értékesítő, vagy a vállalkozás tulajdonosa, és lényegében ezzel el is végezted a munkádat, és ez rengeteg értéket tud teremteni. Miért? Azért, mert egyrészt az emberekben nincsen meg mindig a kezdeményező képesség. Tehát jelentkeztem valamire, akkor sem biztos, hogy én akarom megtenni a következő lépést, akkor várok valamit attól a vállalkozástól, attól a cégtől, attól a vállalattól, hogy ő kimutassa az érdeklődését szintén én felém, ha én már azt mondtam, hogy engem érdekel az ajánlata. Ezt a kezdő lépést, ezt a kezdeményező képességet, ezt minden cégtől elvárják, és ez egy kiváló lehetőség, hogy te ezt meglovagold és megmutasd. Valamint van egy másik dolog is, néha az emberek bizonytalanok, tehát sokkal több embert érünk el akkor, hogyha megkérdezzük, hogy érdekel valamilyen szolgáltatás, mint ha megvárjuk azt, hogy ő magától majd kifejezze az érdeklődését. Sokkal több eladásunk lesz. Ennek a vállalkozásnak vagy értékesítőnek rengeteg értéket teremtünk azzal, hogy ilyen kis kezdőlépéseket teszünk. Lényegében itt neked annyit kell csinálnod, hogy eljuttatsz valakit egy másik ember elé. És hogyha ezt meg tudod csinálni, és jól tudod csinálni, azzal nagyon jó pénzt tudsz önmagában is keresni, és nem kell ennél többet tenned. Miért jó még az, hogy valaki setter? Nem kell hozzá különleges szakértelem sem, tehát nem kell neked atomfizikusnak lenned, nem kell egy külön szakmát megtanulnod, nem kell ilyen videókat gyártanod, mint amit én csinálok most neked, nem kell coachnak lenned, nem kell webshopot csinálnod, mert ezt tudod akkor is csinálni, hogyha ezekkel nem rendelkezel. Elég ahhoz értened, hogy hogyan kell jól időpontokat foglalnod. Amit ilyen videókban vagy hasonló videókban nagyon könnyen el tudsz sajátítani. Tehát nem kell az, hogy te valamilyen nagyon különleges ember legyél, hanem bele kell tenned a munkát, hogy te ezt a tevékenységet megtanuld, és mindegy, hogy honnan jöttél, teljesen mindegy, milyen háttered van, ezt te meg tudod tenni. És van még egy hatalmas nagy előnye, az pedig az, hogy ez nem kell semmilyen kezdőtőke. Tehát neked nem kell beruháznod több millió forintot egy árukészletbe, nem kell hatalmas nagy elköteleződést valami felé tenned, nem kell kezdőcsomag, nem kell semmi, amit igazából meg kéne ehhez tenned, nem kell hirdetésre elkülönítened pénzt, tehát nem kell külön összegyűjtened valamennyi pénzt, hogy ezzel te tudj foglalkozni, hanem ezzel akár te azonnal el tudsz kezdeni foglalkozni, ha az idődet ebbe beleteszed. Ilyen, hogyha képzést szeretnél vásárolni, mondjuk mi tőlünk ezt meg akarod tanulni, az pénzbe kerül, ez egyértelmű, de ez mindenhol máshol is. Ha egy szakmát megtanulnál valahol, azért nyilván pénzt kérnének el. Viszont maga az összes többi költség, ami egy vállalkozás indításnál felmerül egy más lehetőségnél, azzal itt neked nem kell rendelkezned. Úgyhogy
bátran vágjál bele, ezt a 6 előnyét mindenképpen élvezni fogod ennek a lehetőségnek, hogyha te emellett döntesz. Én nagyon örülök neki, hogy megnézted ezt a videómat, nagyon remélem, hogy még fogunk egymással találkozni, beszélni, és akár együtt tanulni is. Találkozunk a következő videóban is, és hogyha nem, akkor is sok sikert kívánok neked, vagy hogyha érdekelnek az ilyen tartalmak, akkor pedig iratkozz fel a csatornánkra, és akkor automatikusan majd kapni fogod az értesítést, hogy lett egy újabb ilyen videónk. Örülök, hogy itt voltál, találkozunk a következő videóban is.